És? Egy grapefruit. Látod? Igen. Hoffentlich kommt da was raus. Még akarsz valamit a grapefruittól nézni? Hát inkább tudni. Mesélj róla. Ez milyen gyümölcs? Mihez hasonlít? Olyan, mint egy... Schaut so aus wie eine Mandarine. És belülről? Úgy néz ki, mint egy... Aber von innen schaut es wie ein roter Apfel aus. Naja, És milyen az íze? Mihez hasonlít? sie nagyon keserű, Igen. és egy picit ezzel a kanálval oda beletettem. És az most fincsi, ami abban benne van? A magja nem. De a magja az fönt úszik, úgyhogy ha szívószálat ledugod az aljára, akkor ki tudod belőle inni. Ananász és grapefruit egy kis vízzel felhigítva.